fél idő az osztrákok néha olykor azért a durvaság határát is súrolták, viszont a második fél időben látványosan visszavett az argentin válogatott, de pontosan annyi tudatosság volt benne, hogy igazából kontrollált volt a játék, és valójában menedzselték úgymond Juventusszal az 1-0-ás vezetésüket, és ahogy az osztrákok kockáztatták, egyre inkább borítékolható volt, hogy egy kontratámadással el fogják tudni dönteni a mérkőzést. Óriási kvalitásbeli különbség van a két csapat között, ráadásul a kispadról beszálló játékosok szintén valódi minőséget hoztak az argentin csapatba, tehát az igazi csupa nagybetűvel lévő minőség az Lionel Messi volt, és még egy dolgot hadd említsek meg, látszik is, hogy a társak rájátszanak a lehető legtöbb szituációban, őt keresik labdával, és az pedig, hogy a második gólja után micsoda gólörömöt szabadított fel a játékos társakban, hogy még a teljes Messit ölelgeti, teljesen megérdemli, de hangsúlyozom, hogy ez a válogatott, ez az argentin válogatott nem egy személyben Messi válogatott, hanem az összes többi mellette körülötte játszó labdarúgó is top szintet képvisel, és most egy magatáról mutatkozott az argentin válogatott, európai szemmel nézve is top védekezést nyújtott, mind szervezettségben, mind egyéni kvalitásokban, mind egyéni teljesítményekben. Emlékezzünk vissza a VB történelmére, hogy hány dél-amerikai csapat meghalt úgymond az épségbe, és azért nem tudott a végső sikerre elérni, a adott esetben egy döntőbe, vagy a végső sikert elérni, mert a védekezése nem volt rendben. Hát eddig az elmúlt két mérkőzés azt mutatja velem, hogy ennek az argentin csapatnak a védekezése is, és a támadása is nagyon rendben. Lionel Messi is arra kapta a gratulációkat az oldalvonalnál, Maxi Rodriguez-től például, aki még válogatottbeli csapattárs volt a 2006-os világbajnokságon, aztán Jürgen Klopp és Thomas Müller is pacsizott Messivel, ezért ők is összecsaptak, már Müller és Messi, és azokról a meccsekről Messinek nem lettek jó emlékei, erről a mairól viszont biztos. De vicces, zseniális. Messivel kapcsolatban nehéz jóslatokba bocsátkozni. 4 évvel ezelőtt az 5. gólját a világbajnokságon az elődöntőben lőtte, akkor 7-tel zárt a döntőben, még 2-t lőtt, holnap után ez 39 esztendős Lionel Messi. Meddig bírhat egy ilyen VB-t ilyen tempóban? Döbbenetes, tehát én is keresem az okát, és amikor tényleg most már többször említettem a rádióban is, és elnézést, de nekem egy annyira maradandó élmény, hogy hajnalon felkeltem az első argentin mérkőzésre, és a 13. perc környékén Messi kapott a jobb szélen egy húzt, és folyamatosan kim van a keze, nagyon stabil a súlypontja, tehát nem lehet fellökni, elképesztő az egyensúlya, és ugyanakkor folyamatosan mindkét lábával elképesztően ural a labdának, hiába támadják, még mindig fedezi a labdát, mindig a távolabbi lábával, külsővel vezeti a labdát, szóval olyan szituációkat is megold, amiből az ember már azt vizsgálná, hogy a labdavesztés után mi fog következni, de Messi azt is megoldja. Arról nem is beszélve, hogy a gól előtti szituációban is Julián Álvareznek valami olyan parád és paszt adott, hogy bal belsővel olyan tényleg messzisan pont a játékos társak elé csapódott a labda, amiből ugyan kimaradt az ígyszer, de nagyon érdekes volt, hogy visszakerült a labda Julián Álvarezhez, és azonnal Messit kereste, pedig másik két játékos társak. Mit kárgatték? Annyira látszik. Pozíció meggyengítését volt. Múlt héten döntött el az országgyűlés a pozíció betöltésének 8 éves korlátjában. Most a képviselői azért önököt parlamenti többség alá rendelik, hogy a következő lépés 80 közvetlen elnökválasztás lesz, és akkor lesz egy
Nemzetnek az egyetlen erős közjogi pozíció az elnök intézménye. Én nem vagyok benne biztos, hogy a FIFA Ugyan elég sok játék megszakítással volt az első fél idő az osztrákok. Néhol olykor azért a durvaság határát is súrolták, viszont a második fél időben látványosan visszavett az argentin válogatott, de pontosan annyi tudatosság volt benne, hogy igazából kontrollált volt a játék, és valójában menedzselték, úgymond divatos az 1-0-as vezetésüket, és ahogy az osztrákok kockáztatták, egyre inkább politikálható volt, hogy egy kontratámadással el fogják tudni dönteni a mérkőzést. Óriási kvalitásbeli különbség van a két csapat között, ráadásul a kispadról beszálló játékosok szintén valódi minőséget hoztak az argentin csapatba. Tehát az igazi csupa nagybetűvel lévő minőség az Lionel Messi volt. És még egy dolgot hadd említsek meg, látszik is, hogy a társak rájátszanak a lehető legtöbb szituációban, őt keresik labdával, és az pedig, hogy a második gólja után micsoda gólörömöt szabadított fel a játékos társakban, hogy még a teljeki Messit ölelgeti, teljesen megérdemli, de hangsúlyozom, hogy ez a válogatott, ez az argentin válogatott nem egy személyben Posso Messi pegar, válogatott, hanem az összes többi mellette körülötte játszó labdarúgó is torszintet képvisel, és most egy megérő mutatkozott az argentin válogatott, európai szemmel nézve is top védekezést nyújtott, mind szervezettségben, mind egyéni kvalitásokban, mind egyéni teljesítményekben. Emlékezzünk vissza a VB történelmére, hogy hány dél-amerikai csapat meghalt úgymond az épségbe, és azért nem tudott a végső sikerre elérni a adott esetben egy döntőbe, vagy a végső sikert elérni, mert a védekezése nem volt rendben. Hát eddig az elmúlt két mérkőzés azt mondatja velem, hogy ennek az argentin csapatnak a védekezése is, és a támadása is nagyon rendben. Lionel Messi is arra kapta a gratulációkat az oldalvonalnál. Maxi Rodriguez-től például, aki még válogatottbeli csapattársa volt a 2006-os világbajnokságon, aztán Jürgen Klopp és Thomas Müller is pocsizott Messivel, azért ők is összecsaptak, mert ők Müller és Messi, és azokról a meccsekről Messinek nem lettek jó emlékei, erről a mairól viszont biztos. Nem viccelj, zseniális. Messivel kapcsolatban nehéz jóslatokba bocsátkozni. 4 évvel ezelőtt az 5. gólját a világbajnokságon az elődöntőben lőtte. Akkor 7-tel zárt a döntőben, még 2-t lőtt, holnap után ez 39 esztendős Lionel Messi. Meddig bírhat egy ilyen VB-t ilyen tempóban? Döbbenetes, tehát én is keresem az okát, és amikor tényleg most már többször említettem a rádióban is, és elnézést, de nekem egy annyira maradandó élmény, hogy hajnalon felkeltem az első argentin mérkőzésre, és a 13. perc környékén Messi kapott a jobb szélen egy húzt, és folyamatosan kín van a keze, nagyon stabil a súlypontja, tehát nem lehet fellökni, elképesztő az egyensúlya, és ugyanakkor folyamatosan mindkét lábával elképesztően hurra a labdának, hiába támadják meg, mindig fedezi a labdát, mindig a távolabbi lábával, külsővel vezeti a labdát, szóval olyan szituációkat is megold, amiből az ember már azt vizsgálná, hogy a labdavesztés után mi fog következni, de Messi azt is megoldja. Arról nem is beszélve, hogy a gól előtti szituációban is Julián Álvareznek valami olyan parád és posztán volt, hogy bal belsővel olyan tényleg Messisen pont a játékos társak elé csalárodott a labda, amiből ugyan kimaradt az ígyszer, de nagyon érdekes volt, hogy visszakerült a labda Julián Álvarezhez, és azonnal Messit kereste, pedig másik két játékos társak. A harmadik videó a héten. Ez macskás videó lesz. Nem egy messzire van. Hé, nem látom a mokkát. Jaj. Én puját értettem. Kukuja. Jaj. Odaülök neki a vizére, basz. Vízit.
Viszem, De jó. Középső fiunk önkéntesként Borsod megyében vesz részt olyan projektben, ami ottani szegény és hátrányos helyzetű gyerekek felzárkóztatását segíti. Egyébként ő is kommunikációs szakember, de nagyon jó és nagy szívvel csinálja ezt a munkát, és azért úgy érzem, hogy ez is egy ilyen közös kapocs. A legfiatalabb gyermekünk, aki szintén pedig egyszerűen csak azzal, ahogyan részt vesz a közösségeiben, meg az emberekkel való kommunikációjában, abban én most már nagyobbak, talán több ideje jut arra, hogy a nagyon fontos hivatás és a 3 gyermek mellett egy kicsit azt csináljon néha, ami a kedvére van. Mik ezek? Amit tényleg csak egyfajta pihenésként, vagy mondjuk, hogy terápiaként csinálok, az az, hogy 52 éves koromban úgy döntöttem, hogy ideje szembenézni az énekléssel kapcsolatos rossz érzés. Baustelle in 500 Metern. Baustelle in 300 Metern. Kórus munkájába, és ez óriási nagy öröm nekem, és egy nagyon nagy lehetőség arra, hogy akkor, amikor ott vagyok, akkor tényleg csak az itt és mostban legyek. Ugyanakkor az is fontos benne, hogy egy helyi kis közösséghez tudok kapcsolódni. Szerintem nagyon sokat tesz hozzá a világ békéhez, hogyha az emberek ilyen tevékenységekben vesznek részt, de nem azért. Baustelle in 100 Metern. És ez mondjuk azért is jó, mert ebből biztos, hogy nem lesz munka. Félig meddig hobbiként csinálom, de abból nagyon hamar lett munka. Az írás, vagy az irodalomhoz való kapcsolódás. Az év gyermekkönyve. Ez, hogyha ez tét nélkül tud történni, de aztán persze, amikor az ember kap egy ilyen díjat, akkor az hirtelen másfajta felelősséget ró rá. Én bevallom, még most sem teljesen hevertem ki ezt az év ifjúsági szerzője díjat, mert ez kiheverni való? Igen, ez nyilván nem a külvilágtól, de azért mégiscsak túl sokszor kérdezik meg az embert, hogy mi lesz a következő, mikor jön, mikor olvashatjuk, és igen, ezt el kell fogadni, vagy meg kell engedni az embernek magának, és ez nagyon nehéz megengedni, hogy nem kell minden könyvnek olyan sikeresnek lenni. Semmi baj, hogyha írok valamit, és arra nem fogják azt mondani, hogy akár csak shortlistes ezen a pályán, ha amúgy meg működik, és olvasható, vagy a gyerekeknek sokat jelent. A beszélgetésünk végére milyen zenét választ? Ehhez a kórus Baustelle in 500 Metern. nagyon jó Bárdos Lajos által feldolgozott zenemű. Nekem nagyon jó élmény ezt a saját kórusommal énekelni. Kopertán, a BMW felegyel a faluból. Ja, amikor hogy sok mentünk még. Vendégem Lipták Ildikó szín. Csak ez. Már a kásznál beírtad ezeket a számot. Jaj, csak a dolgot a számolom, és megyünk tovább. Menet közben cserélni. Aztán fogadnám De még. én még megvan. Látod, a utána csak 1 kilométer, és köztől Joyna 3 kilométer. Fényező egészen oda nem mondom. És ő hol idő?